Kovács Aurél a törzshelyének számító kocsmában megpróbálta ellopni alkalmi ismerősei pénzét. Célja elérése érdekében még a gyilkosságtól sem riadt vissza. Helytállóak az ügyészség vádjai? Mi történt az alibi presszóban? Aki ítél, Katalin bírónő. Emberülés büntette miatt Kovács Aurél vádlott ellenindult büntetőeljárásban a tárgyalás megnyitom. Kérem a vádlottat, váradjon elém. Ön Kovács Aurél, 38 éves, nőtlen, tetőfedő ácsmester. Igen. Volt-e már büntetve? Nem. Büntetlen előre. Ügyész úr, kérem a vádirat ismertetését. Tisztelt bíróság, a vádlott elkövette a nyereségvágyból elkövetett emberölés büntettét. Vádbeli napon a Budapest 7. kerület Neferencs utcában lévő alibi presszóban összevitatkozott a nyereményén egy társasággal, és ekkor a far zsebéből elővett egy rugóskést, amivel Máté Csaba sértettet szíven szúrt, aki a helyszínen meghalt. Az előadott tényállást okiratokkal, tárgyi bizonyítékokkal, tanúvallomásokkal kívánom bizonyítani. Köszönöm, ügyész úr. Megértette a vádat. Igen. Bűnösnek érzi-e magát? Nem. Nem köteles vallomást tenni. Amennyiben azonban vallomást tesz, az bizonyítéként felhasználja a bíróság. Megértette ezt? Kíván-e vallomást tenni? Igen, kívánom. Kovács úr, mondja el, hogy mi a véleménye a vádban foglaltakra. Nagyon sajnálom, mennyiben ami fogadja történt. El? Igen. Nagyon sajnálom, ami történt. Ez az egész annyira szörnyű, hogy még mai napig el sem hiszem, hogy ez egyáltalán velem megtörténhetett. Akkor kezdjük az elején, hogyan ismerkedett meg az elhunytal, Máté Csabával? Én nem ismertem őt azelőtt. A presszóban ismerkedtem meg velük, illetve pontosabban ők ismerkedtek meg velem. Én előtte soha nem találkoztam még vele. Milyen körülmények között ismerkedtek meg? Én ezen a napon éppen a 38. születésnapomat ünnepeltem. Munka után elmentem az alibi presszóba. Itt megittam néhány pohárral, ezek után a játékgéphez mentem, és játszottam rajta. Igen, és? Eleinte csak nyelte a gép a pénzt, de utána kedvezett a szerencse, és nyerő szériám lett. Körülbelül 20 000 forintnál járhattam, amikor a két úr odalépett hozzám, és próbáltak velem beszélgetni, próbáltak segíteni a gépezésben, tanácsokat adtak nekem erről, de aztán később, amikor már körülbelül 50 000 forintot nyertem, akkor el akarták venni tőlem a pénzt. Az egyikük meg is ütött, én elestem, a földre kerültem, ekkora csapos kitessékelt bennünket a kocsma elé. Folytatódott a dulakodás, én a földre kerültem, és ők pedig, ahol értek, ütöttek, rúgtak. Ketten. Ketten. Ütöttek, rúgtak. Ezek után próbáltam magam védeni, és akkor vettem elő a farzsebemből a bicskát, amivel elkezdtem hadakozni jobbra-balra, és akkor vettem észre, hogy az egyikük elesett. Ön szerint mi volt a vitájuk alapja? A vitánk alapja az volt, hogy ők azt mondták nekem, hogy ők dobálták a pénzt, holott ez nem igaz, én dobáltam abba a rohadt gépbe a pénzeket. Ön amúgy egy békés ember, ugye? Igen. Nem agresszív, nem kezd verekedni. Nem. Na most, hogyha ön annyira békés ember, akkor hogyan kerül magához egy ilyen rugóskés? Nézze, én ácsként dolgozom egy építkezésen, és sajnos arra nincsen lehetőségem, hogy terített asztalnál ebédeljek. A kenyeret nekem is valamivel szelnem kell. Megkérem a tisztelt bíróságot, hogy mutassa fel a tárgyi bizonyítékot. Igen, ez az a bicska. Kizárólag étkezéshez használja. Minden esetben. Soha nem használtam más célra. Soha. Mondjuk, hogy valakit móresre tanítson. Soha nem. Egyre nincs is több kérdésem. Ügyvéd úrnak? Nekem lennének kérdéseim. Szokott-e olyan szinten ittas állapotba kerülni, hogy nem emlékszik arra, hogy mi történt? Ilyen még soha nem fog. Tehát ilyen még soha nem fog. Ez a rugós kés milyen állapotban volt az ön zsebében? Nyitott állapotban, vagy már csukva volt és kipattintotta? Csukva volt a kés, én pattintottam ki. Ön pattintotta ki. Ez hány másodperc alatt zajlott le? Én a földön voltam, és egyik kezemmel próbáltam védeni magam, és utána a másik kezemmel nyúltam be a zsebembe érte. Teljesen reflexzerűen szúrt? Nem, hadakoztam vele, szúrtam jobbra-balra. Rendőrségen önként jelentkezett, milyen formában ment ön be a rendőrségre? Miután megláttam, hogy összeesett ez az ember,
A pénzt is ott hagytam, és elrohantam. Körülbelül egy óra elteltével jelentkeztem a rendőrségen. Úgy gondolom, hogy ha ön nem védekezik, hanem ezeknek az embereknek el akarja venni a pénzét, és úgy szúr, akkor gondolom, hogy nem ment volna be a rendőrségre. Akkor biztos, hogy nem. Köszönöm szépen, nincs egyelőre több kérdés. Köszönöm. Ha nincs több kérdés, akkor megkérem a vádlottat, hogy foglaljon helyet, észrevételezési joga van, kérdezhet is a tanúktól. A bizonyítási eljárás a tanúk meghallgatásával folytatjuk, Vég Istvánt fogjuk meghallgatni. Vég Istvánt kérjük, fáradjon be a tárgyalóterembe. Foglaljon helyet, ön Vég István, 30 éves, munkanélküli. Igen. Tanúként hallgatja ki a bíróság, nem rokona, nem hozzátartozója a vádlottnak, igazmondási kötelezettség terheli. Megértette ezt? Igen. Végül a vádlott azt állítja, hogy amikor augusztus 10-én abban a bizonyos presszóban önök összeismerkedtek, el akarták venni azt a nyereményt, amit a játékgépen, az automatán, hogy nevezik ezt, megnyert. Ez megfelel a valóságnak, ebből alakult ki esetleg a konfliktus. Elmondaná nekünk, mi történt? Tisztelt bírom, annyi történt, két barátommal, Csabával és Lászlóval lementünk az alibi presszóba, elfogyasztunk pár pohár italt. Megérkeztünk, helyet foglaltunk, kikértük az italainkat, fogyasztottunk, beszélgettünk, és utána Csabával úgy döntöttem, hogy megpróbálkozunk a játékgépen, szerencsét próbálunk. Ez a szerencsétlen nyomorult, akkor már ott nyomkodta órákot a gépet, totálisan el volt ázva, messziről lelít róla, hogy tök részeg. Gondoltuk, segítünk a szerencsétlennek, hát láttuk már, hogy elfogyott az összes pénze, a szentséget. Leültünk hozzá, beszélgettünk, rendeltünk neki egy-két italt, minden jól alakult, egészen addig a pontig. Természetesen a mi pénzünkben játszottunk már onnantól kezdve, mert hát neki már nem volt egy fillérjes, az összeset elitta. 50 ezer forintot nyertünk, nyerőszériába kerültünk, és hát kipattant a vita, nem akarta hagyni, hogy nyereményünkkel távozzunk. Én dobáltam be a pénzt. Mit a gépbe. Mit dobáltál te pénzt? Nem volt egy fillér, 20 ezer forintot. Már nyertem, amikor odaléptetek hozzám. 50 ezer forintot nyertem a mit gépen. Mit nyertél te? A mi pénzünkbe játszottál végig, te személy. Folytassa, kérem. Elnézést, bírónő, tehát annyi történt, mi pénzünkbe játszottunk, mint elmondtam az előbb, és hát távoztunk volna a nyereménnyel, elvette tőlünk a pénzt, lögdösödött, nem hagyta szó nélkül. Mielőtt tovább fajulhatott volna a dolog, természetesen ezt nem hagytam volna én se szó nélkül. Odaugrott a kocsmáros, feltételezem meghallott a hangos szóváltást, és szó szerint kivágott minket a kocsmából, ne bent folytassuk, hanem kint rendezzük le egymás között a dolgot. És hát abban a rohadt sötétben nem láttam, hogy mire készül, különben biztos, hogy megakadályoztam volna. Abban a pillanatban, hogy kiléptünk, szúrt, a barátom holtan esett össze, annyi gerinc nem volt benne, hogy megnézze, mi történt vele. Fölpattant, elrohant, és vitte magával a nyereményt. Egy kicsit lassabban szerettem volna. Ugye mondta, hogy hárman voltak. A három személy az annyiból állja meg, hogy hárman mentünk le a szórakozó helyre, de csak a Csabával mentem oda játékképezni. A Lacika az ott a bárpultán folytatta az italozást. Tehát ő nem vett részt ebben a effektíve vitában, ő nem vett részt, igen. Nézeteltérésben. Így van. Jó, ezt szerettem volna tudni, mert mindig három emberről beszél. Jó, köszönöm. Ügyvéd úr? Végül magát, ahogy így elnézem, azért maga elég agresszív embernek tűnik. Tisztelt ügyvédőr, a látszat néha csal. Hány kiló maga, ne haraguljon? Jelenleg 110. Ő végzett ön valamilyen küzdő sportot? Nem sportolok. És ezt a gyönyörű láncot ott a nyakába, azt mikor vette? Ezt születésnapomra kaptam egy korábbi barátnőmtől. Aha. Ez miért tartozik a tárgyhoz, én úgy ügyvédőr? Gondolom, tisztelt bírónő, hogy a közvetlenség elve alapján, és ez egyben észrevételezném is, hogy a vádlott rendkívül agresszív módon viselkedik, az öltözködés, és úgy ítélem meg, hogy nem egy tárgyalóteremnek a, úgy mondom, hangulatához és légköréhez illik. Ez tisztelt bíróság, ez maximum a kollega úr magánvéleménye lehet, de a perrendtartás szerint erre nem sok lehetőség van. Hogyha a kollega úr már nem kérdez a tanútól, akkor nekem viszont lenne egy kérdésem ő hozzá. Még lenne kérdésem, ügyész úr. Ja, bocsánat akkor. Pont arra szerettem volna kilukadni, hogy az én védencem láthatóan kevesebb kiló, mint ön, és gyengébb testfelépítésű. Többieket ugyan még nem láttam, de hát elég nehéz elképzelni, hogy az én védencem kötött önökbe. Tisztelt ügyvédőr, csak annyit tudok hozzáfűzni, az ital mindenkiből
mást hoz elő. Jelen esetben ebből nem is tudom, minek nevezem ezt az embert, egy állatot hozott elő. Maga nem szokott egyébként italt fogyasztani, ha már itt tartunk? Természetesen, mivel azért is mentünk le a vendéglátóegységbe, természetesen szoktam italt fogyasztani. Szóval de... látott már alkoholt az életébe? Természetesen. Aha, örülök neki, köszönöm. Kérem szépen, előjáróban azt kell mondanom, hogy ön nem köteles önmagát bűncselekmény elkövetésével vádolni. Kovács úrnak más az előadása, nem kell zsákba macskát árulni, de más az előadása, jelesül az, hogy önök bántalmazták őt, és ő védekezésül elővette a rugós kést, és akkor szúrt. És a bántalmazás abból állt, hogy először kézzel, majd lábbal elbántak ő vele. Ezt kérem tisztelt, ez szemenszedett hazugság, amit ez a mocsok állít. Egyszer el akarta venni a pénzünket, nem hagytuk, hidegvére lemészállalta a legjobb barátomat. Én nagyon sajnálom, ami történt a Csabával, de... Mit sajnálsz, te szemét? Legalább egy halott emlékét ne gyalázd meg, te! Én nem tudnék bántani senkit. Én a saját életemet védtem. Van-e a tanúhoz még ügyész úr kérdés? Ügyvéd úrnak kérem, akkor foglaljon helyet, szükség esetén még kérdezni fogjuk. Sima Lászlót kérjük, fáradjon be a tárgyalóterembe. Jó napot! Foglaljon helyet, kérem. Ön Simon László, 27 éves. Igen. Nőtlen. Igen. Munkanélküli. Igen. Tanúként szeretné a bíróság meghallgatni, igazmondási kötelezettség terheli, megértette ezt? Igen. Augusztus 10-e, a vádbeli napon. Ön is ott volt, úgy tudjuk, a barátaival, akik közül az egyik az esemény során elhunyt. Elmondaná nekünk, mi történt akkor? Aznap este bementünk a barátaimmal az alibi sűrözőbe, a Csabival, az Istvánnal. Leültünk a bárpulthoz, iszogattunk, beszélgettünk, mikor a Csabi és az István úgy döntött, hogy ők elmennek játékgépezni, én ott maradtam a bárpultnál, és onnan figyeltem az eseményeket. Oda mentek a Kovács úrhoz, beszélgettek vele, ott játék közben összehaverkodtak, de úgy látszódott egy olyan 20-25 perc múlva, hogy a Kovács úr már elég ittas volt, és el akarta venni a barátaimtól a pénzt. És hát ebből hangos veszekedés lett, verekedés lett, utána a kocsmáros az ugye kitessékelte őket a kocsmából, hogy ott bent a kocsmában ne verekedjenek, meg ott ne veszekedjenek. És én azt nem hagytam, és utánuk szaladtam, hogy akkor kint mi történik, és akkor én már mikor kiértem, én már csak akkor azt láttam, hogy a Csabi az ott fekszik a földön, és vérzik, és azt a... Azt nem tudom, az ilyen embereket, mint ez fel kéne akasztani az éneket. Hát nekem a Csabi az a legjobb barátom volt, szinte olyan volt nekem, mintha bátyám lett volna a Csabi. Én nagyon sajnálom, én nem akartam ezt elkövetni. Én csak a saját életemet... Mit vétem. Sajnálkozott, te mocskos gyilkos? Ne sajnálkozz egy, vállalod a felelősséget, amit tenni! Titámadtatok rám! Te! Lenne egy kérdésem. Azt szeretném öntől megkérdezni, hogy azért nem értem, hogy ön ülott egyedül nyugalomba, ugye? Benna? Igen. Kocsmában ez eleve azért érdekes. Maga barátai, hogy egy ilyen incidensbe keverednek, maga ott ül nyugodtan? Nézze, én egy békés ember vagyok, én nem szeretem a veszekedést. Te is úgy nézel ki, mint egy békés ember, mint a barátod. De azért nyugodtan végignézi, hogy mi történik, és mindenre nagyon jól emlékszik. Én úgy gondoltam, mivel nem vagyok egy olyan verekedős az alkatomból is, hogy a két barátom, a Csabi és az István azért jó nagy darab, hogy meg tudják ők védeni a saját maguk igazát, mert különben is én ki szoktam maradni az ilyen balhéjról. Ezzel alatt mit ért, hogy ki szokott maradni? Kérem, ne szóljon bele, jó? Jó, mit értett ez alatt, hogy ki szokott maradni ezekből? Hát én általában mindig csak ott szoktam ülni a bárpultnál, iszogatok és... De akkor miből marad ki? Hát az ilyen verekedésekből, tehát az ilyen esetleg, amik így összejöhetnek egy kocsmába. Hát... Kérem, ön látott verekedést is ki? Igen, én láttam, hogy a Kovács úr az ittasan elpróbálja venni a Csabinak a pénzét. Ez nem igaz, nem és én akartam ki elvenni. Vert, kérem ott szépen. Az egész kocsma látta ezt az egész balhét. Ezt bárkit meg lehet kérdezni. Ők akarták elvenni a pénzt tőlem. Ez nem igaz. Ki akarták egy csavarni a kezemben az 50 000 forintot? Ez nem igaz. Volt. Jó, nyugodja meg. Más kérdés, ügyvész úr, nincsen, nem annyira. Simon úr, miből szokott ön általában kimaradni? Az, hogy ki szokott, ilyen elő szokott fordulni kocsmákba. Általában ki szokott maradni. Hát az ilyen balhéból. De már volt ilyen? Tehát máskor is? Amikor önök ilyen szórakozó helyen voltak? Esetleg előfordult. Köszönöm. Kérjük akkor, hogyha nincsen más kérdés, foglaljon helyet.
Bolgár József tanút kérjük, fáradjon be a tárgyalóterembe. Jó napot kívánok. Jó napot kívánok. Kérem, foglaljon helyet. Ön Bolgár József? Igen. 33 éves, csapos. Igen. És ebben a presszóban, az alibi presszóban dolgozik. Igen. Tudja, hogy augusztus 10-én milyen szomorú esemény történt. Igen. Ön akkor dolgozott. Igen, tudja, hogy valamilyen konfliktus támadt a vendégek körében. Igen. Elmesélni nekünk, hogy mi történt? Kovács úr későn, elnézést, korán este megérkezett a kocsmába, odajött a pulthoz, kikérte a maga kis fröccsét, megitta, majd még egyszer-kétszer odajött és még rendelt fröccsöket. Ezeket is elfogyasztotta, majd ezek után odament a sarokban lévő játékgéphez és elkezdett ott játszani a játékgéppel. Már jó idő eltelt, mikor 3 úr bejött hozzánk a kocsmába, ők is odajöttek a pulthoz, kérték az italukat, odaadtam nekik, elkezdték ők is fogyasztani, és közülük egy ott maradt a pultnál, a másik kettő pedig odament a játékgéphez, ahol a Kovács úr játszott. Igen. Ezek után én már csak arra lettem figyelmes, hogy elkezdenek hangosan veszekedni, majd ez az egész egy verekedésbe torkollik, ekkor én gyorsan oda mentem hozzájuk, és kiraktam őket a kocsmából. Ugyanis én nem szeretem, hogyha a kocsmában verekedés, illetve civakodás folyik. Én utána visszamentem a pulthoz, és egy-két percre erre rá, végül gyorsan berohant a kocsmába, és hangosan odaszólt nekem, hogy hívjam a mentőket, mert a barátja vérzik. Uh-huh. Kovács urat mióta ismeri? Hát több mint egy éve már bejár hozzánk a kocsmába. Rendszeresen. Már mondhatom, hogy törzs vendég. Milyen kép alakult ki önben Kovács úrról? Mi a véleménye róla? Hát amikor bejött, mindig megitta a magáét, ezek után hazament, olyan halkszavú csendes embernek ismertem meg. Ez ilyen halkszavú, a legnagyobb tömeggyilkosok. Te vagy a gyilkos, te vagy a gyilkos. Csak rád kell nézni, az anyádat megölnéd 10 forintért. Te fogd be a pofádat, te szemét! Bolgár úr, ön azt említette, hogy az én védencemet ma aránylag régebben ismeri. Az itt helyet foglaló urakról, nézem hátra, nézem meg őket. Őket hányszor látta ebben a presszóban? Hát olyan 3-4 körülbelül, de nem olyan gyakran jártak hozzánk be, mint ahogy Kovács úr. És mi az ön véleménye ezekről, hát a úri emberekről? Hát egyáltalán nem jó véleménnyel vagyok rá róluk. Nem is csodálkozom azon, hogy ők benne voltak ebben miről a balhéjban. Miről beszélsz, Józsikám? Miről beszélsz? Már Lacinak megmondtam múltkor azt, hogy ne kössetek bele a kocsmába senkibe. Nem? Az hogy érti ezt belekötni? Hogy érti ezt, hogy ne kössenek bele? Hát múltkor is volt egy ilyen kisebb eset, amikor egy emberke ott ücsörgött a pultnál, és akkor oda mentek, aztán elkezdtek vele. Össze-vissza beszélsz az agyad, mert minek iszol annyit? Tud arról, hogy esetleg valamelyik vendéggel tetlegességig fajult a szóváltás? Nem. Ilyen probléma az nem volt. Nem volt. Kérném, a tanút fáradjon, és a Simon urat kérném, hogy egy pillanatra jöjjön még elénk. És önt kérdezném meg akkor. Igen? Arról, amit most a tanútól hallottunk, hogy előfordult-e tényleg ez, hogy a csapos úr önöket figyelmeztette már. Igen, arra, szóltam úgykor, hogy ne balhézzunk itt a kocsmájában, de én akkor is ott maradtam a pultnál, és én akkor is kimaradtam ebből a balhéból. Én nem vettem benne részt. Miről beszélsz, Lacika? Ne legyél már ilyen szaralak, mondd el végre az igazságot! Most már nagyon elegem van abból, hogy te mindig megmondod nekem, hogy mikor, mit kell csinálnom. Az igazságot mondja. Nézd meg ennek is, mi lett a vége, a te hülyeségéd miatt én nem fogok börtönbe menni. Ne legyél ilyen mújja, beszélj az igazságot, mondd el és persze, nézd. Persze, nézd meg, Csabi is miattad halt meg. Te miattad halt ezt meg. Hogy érti? Én nem fogok börtönbe menni a te hülyeségeid miatt. Nekem te magyarázd meg az ilyeneket. Simon úr. Igen? Ez a jelenet, ez alatt mit értsek és mit mondott most? Mi történt akkor tulajdonképpen augusztus 10-én? Augusztus 10-én este bementünk az alibi kocsmába, presszóba, talazóba, odaültünk a bárpulthoz, a Csabival, az Istvánnal, iszogattunk, beszélgettünk, mikor a Csabi és az István az kiszúrta a Kovács urat, hogy már eléggé be van piálva, nyert is a gépen, vett ki belőle pénzt, elrakta zsebre, az ilyenektől nagyon könnyű lenyúlni a lóvét. Tudtam, hogy nem bírod ki te gyermekben alak. És akkor a Csabi és az István oda mentek hozzá, beszédbe elegyedtek vele, ott haverkodtak, cimbiztek, itatták még, hogy majd ha jó csontrészeg lesz, akkor elszedik tőle a pénzt.
Persze, hát a Kovács úr az azonnal ezt kiszúrta, hogy ennek nem lesz jó vége, és akkor hangos szóváltásba keveredtek, elcsattant egy-két füles, és akkor a kocsmáros az kidobta őket a kocsmá elé, hogy ez itt bent nem mehet tovább. Én azonnal felpattantam az asztaltól, rohantam utánuk, de mikor kiértem, akkor azt láttam, hogy a Kovács úr a földön van, a Csabi és az István az még mindig rúgja, ahol éri. Egyszer csak felpattant a Kovács úr, avval a kibaszott késsel szúrt. Figyelmeztetnem kell, hogy próbálja meg a trágár szavakat mellőzni a tárgyaláson, bíróságon van. Igen. Folytathatja. Kovács úr azt hittem fel se fog kelni a földön, amikor felpattant, és ahol a hatalmas nagy késsel csak szúrt egy nagyot. A Csabi elterült, folyt belőle a vér, én meg teljesen megmerevettem, szóval nagyon-nagyon szörnyű volt a látvány. Köszönöm. Van kérdésük a tanúhoz. Kérem, akkor foglaljon helyet. Ügyész urat kérem a végindítvány előterjesztésére. Tisztelt bíróság, a bizonyítási eljárásnak igazán komoly érdeme az, hogy teljesen felforgatta a vádat. Az ítéleti tényállás alapján azt szolgáljon, amit a vádlott védekezésül előadott, és ezt támasztja alá tulajdonképpen Simon tanúnak is az előadása is. A vádlott jogos védelmi helyzetben volt, hiszen mind a sértetnek, mind pedig a tanúnak az erőfölénye egyértelmű a vádlott fizikális felépítéséhez képest. Ez pedig a hatályos büntető törvénykönyv szerint büntethetőséget kizáró ok, ezért indítványozom, hogy a bíróság Kovács Aurél vádlottat az ellenemelt vád alól mentse fel, mert hiszen jogos védelmi helyzetben volt. Köszönöm. Köszönöm, ügyész úr. Ügyvéd úr. Tisztelt bíróság, védencem felmentését kérem, mint jogos védelmi helyzetre hivatkozok, büntethetőséget kizáró oká fent, éppen ezért kérném a tisztelt bíróságot, hogy védencemet az ellenemelt vád alól mentse fel. Köszönöm, ügyvéd úr. A vádlottat kérdezem utolsó szójogám. Nagyon sajnálom azt, ami történt, de én csak a saját életemet védtem. Köszönöm. Kérem, álljanak fel. Kérdetem a következő ítéletet a köztársaság nevében. A bíróság Kovács Aurél vádlottat az ebberölés büntette miatt ellenemelt vád alól felmenti, foglaljanak helyet. A bíróság megállapította, hogy valóban a vádlottat ketten bántalmazták, folyamatosan ütlegelték, a földön is rugdosták, a vádlottal szemben álló személyek adottságai, a támadók számaránya, fizikai erőfölénye alapján a vádlott védekezése nem tekinthető jogellenesnek. Azáltal, hogy az egyik támadó életét kioltja, az elhárításhoz szükséges mértéket a vádlott nem lépte túl. A vádlottnak a cselekmény elkövetése utáni magatartása az, hogy a rendőrségen közvetlen az esemény követően nem sokkal megjelent, szintén azt támasztja alá, hogy a vádlott szándéka nem irányult emberi élet kioltására. Jogos védelmi helyzetben cselekedett, mely büntethetőséget kizárók. A tárgyalást berekeztem. Doppingbotrány az uszodában. Ez az egész ügy a drága látos edzőm szíves közreműködésének köszönhető, hogy... Hagyd már a bánkját, hogy mondhatsz ilyen ostobaságot? Hát te tudod a legjobban, hogy milyen régóta mondom már a doping ellenes litániáimat. Hát aki hogy ítél, Katalin bírónő, holnap délután 17:30. Kíváncsi rá, hogyan zajlik egy tárgyalás és részt is venne rajta? Jelentkezzen és vállaljon aktív szerepet. Hívja a 0681 300 181-es telefonszámon. A műsorban bemutatott karakterek bármilyen hasonlósága valós személyekkel a puszta véletlen műve. Katalin bírónő ruháját az Era Fashion biztosította. Munkatársaink a Regina Rent-a-Car autóival közlekednek.